És ez itt most. Sziasztok, Véron vagyok, és lenne egy felhívás, mint láthatjátok, segítsetek rajtam. És nem rajtam, segítsetek nekem inkább, úgy mondom. Az lenne a lényeg, hogy aki Age of Empires online-szozik, az kérem írja le a Skype nevét, vagy kommentbe, vagy küldje el nekem YouTube-ban, kommentbe, mert elakadtam valahol, és szeretném, ha segítene. De ez az ember egyben igazából 2 embert akarok, az egyik, aki ebbe segít, a másik, akivel videózni. Lesz egy ilyen rövid válogatás, hogy miért szeretné jelentkezni, meg ilyesmi. De tényleg ennyit kérek, hogy akinek Age of Empires van, és aki szeretne velem játszani, videózni, azt kérem, dobjon egy Skype nevet ide kommentbe. Amúgy hajnali 3 van, azt hiszem, ja, ott láthatjátok. Nem tudom, miért pont most készítem el, szóval talán azért, mert telefonról könnyebb lesz most feluploadolni YouTube-ra, ameddig alszom. De tényleg segítsetek rajtam, szükségem lenne rá, nagyon, most tényleg. És aki jönne velem videózni, és ezt az Age of Empires, azzal csinálom azt rendszeresen, persze, az lenne a podcast műsorunk kettőnknek, és akkor ő jöhetne velem Minecraftozni, hát bocsánat, azt nem mondom, max aki jön a 2, de ilyen egyéb multiplayeres játékokat így ketten nyomhatnánk tényleg, szóval egy új csatornát kezdenénk, és küldhetnénk neki. Szóval ez a videó, ez egy ilyen 2 perces videó volt, köszi, hogy megnéztétek, és várom a jelentkezéseket. Amúgy Comedy Central dokik, kapcsoljatok át, nem tudom miért ilyen homályos a kép. Mindegy, rá van fókuszálva erre. Ja, na jó, sziasztok, Vérom, most jól láthatjátok. Vérom voltam, sziasztok.